Sziasztok, a csapat elindult. Veszek fel bírót. Sziasztok, én Markó Rebeka vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz. Itt vannak velem a fiúk is. Hello! Hello! És elindultunk egy kicsit kirándulni, megyünk Csehországba, Zduhovicébe, vagy valahogy így kell mondani, fogalmam Uskrab. Nincs igazából. Úgy néz ki, mint egy GTA kód, hogyha leírod. San Andreas, tudod? Válogató verseny van, és azt találtuk ki, hogy a pihenő napon átugrunk Prágába, mert körülbelül 50 km-re van tőle. Körülbelül 2 órája indultunk el. Itt vagyunk most éppen Bábolnán, várjuk, hogy kinyisson a lovasbolt. És hogyha megvettük a számot, akkor indulunk is tovább. Polica itt van? Na hát akkor... Csekkez! Köszönét vagy! Nagyon! Egy kicsit csíp. De amúgy illatos. Nem ment csak, ugye? De. Sportolnak, csak hogy tudjátok, ebben az országban sport, és... Komoly ez az Új-Zéland, nem? Új-Zéland, de az a baj, hogy azt hittem idegebb lesz. Én is, mert igen. Hogy új, és ugye... Annak nincs ideje még felmelegedni. Igen. Méreteg? Ügyes vagy, júj. Hajat festünk, vigyünk haza is. Adjál már egyet, mert hát, hogy néz ki? Hát hogy csináltam idáig? De az a kedvencem, amikor valaki beáll a kútra és egy ilyennel lemossa a kocsit. Tehát így te kezdi durni. Lassan. Halló? Megálltunk a pihenőn. Várjál, mert Rebeka rögve, nem tudom ezt normálisan. Megálltunk a pihenőnél. Jó a telefon? Várj egy kicsit, nem hallom szíven. Tedd le, velem foglalkozz. Na, le kell rakjam, mert... Igen. Tedd le! Le kell rakjam, beszélünk majd akkor. Ilyen. Bence sztorikat néz, Andrásnak még van egy kis dolga kint. Az előbb kajáltunk. Szia, Bogyó! Szia, szívem! Shut up! Direkt volt? Véletlen. Direkt volt. Nem, megszokás. Véletlen volt. És én meg hátra költöztem, és úgy látom, hogy Bence is mindjárt hátra költözik hozzám. Szia! Mász előre! Még körülbelül egy másfél óra van egyébként az útból, és most helyet cseréltünk Andrásszal, ő fog vezetni, én pedig addig sminkelek egy-egy gyorsan. Úristen, nem bírom. Hogy lehet egy nem bírom. Még egyszer a szarósat megcsinálom, mert tettem. Nem hiszem el. Nem bírom! Kifolytak engem, gyerekek! Nem hiszem el! Mit csinálsz? Fájt, kicsi. Nézz oda! Hát ez... Aha. Bence?
Elküldtem a videót, nézd meg kérek, és hogyha oké, akkor megy is ki. Köszi, csa. És így történik az, hogy leokéztatok egy videót, ami később publikus lesz. Vicceltem. Erre mindig azt mondja Rebecca, hogy nem vagy ne, és csak rosszul fekszel. És az a baj, tudom, mi az igazság. Tényleg rosszul fekszek. Így van. Mert nagyon könnyű vagyok, és nem hisztam. És hiába írod le a komment részre, hogy hisztam, nem hiszek neked. A hasam meg hazudik. Ez egy technikum. Wow. Na, hogyha ez a videózni a darabok? Fashion Week. Fashion Week. Mit énekeltél az élet? Az a szőke lány, tudod, hogy végén fiatal volt. Ups, az a reggel. Helyzetjelentés egyébként, iszonyatosan éhes vagyok, én is, és András is. Bence még videót tölt fel, úgyhogy várunk rá, viszont hogyha készen van, akkor reményeim szerint elindulunk vacsizni. Hogy mi? Átszellemül. Nem dobnátok, hogy felvegyek. Most, hogy néven... Vagy csend van. Igaz, hogy nagyon sárga vagyok, de most ettől eltekintünk. Kezdek lassan hiszt is lenni. Körülbelül... Köszi. Körülbelül 4 étterem mellett mentünk el, és mind zárva volt, és ami egy nyitva volt, autó. Bementünk, és a kedves hölgy közölte, hogy zárva van a konyha. Kitchen is closed! Felfele van arra. Ornat. Mi? Egy étterem. Restaurante a pensiona Rusku. Hú, végeztünk a vacsival, ami egy kicsit elcsúszott, elég későn sikerült éttermet találnunk, és én legalábbis iszonyatosan fáradt vagyok, nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele. Menjünk és bulizunk egyet! Ebben a kajában egy kicsit több alkohol volt, mint szám. A lényeg annyi, hogy a pincér srác, aki kiszolgálta, nem az volt, hogy jó. És ő minden azt mondta, jó. Na mindegy, a lényeg az, hogy úton vagyunk haza, és egy óriásit fogunk aludni, mert nagyon fáradtak vagyunk, és holnap folytatjuk. Bandika, most már elég legyen, egész nap csak alszol, tapsátsz. Jó. Sziasztok, itt vagyunk a patamosó mellett, a tesztpályán. Sanyi bá nyomja élvezettel. Sanyi bá jön. Jó. Jön Sanyi. Úristen. Jó volt. Gyönyörű volt. Nem tudtuk eldönteni, hogy ez igazi-e.
de nem. A környezetvédelmi lap. Nem. Nem igazi. Körülbelül fél órát jöttünk fel. Andreas egyébként majdnem GPS nélkül elhozott minket a várba. Az utolsó... Hol vagy, Andreas? Mi? Ja? De azt kérlek, mondd el, hogy tudod GPS nélkül idehozni minket. Amikor én Andreasszal csoporttárs lettem, mert egy oviba jártunk, Szentgyörgyön, akkor ő azelőtt, mielőtt az oviba bekerült volna, ő itt lakott. És hát ezért. Ezért, igen, ő nagyon tudja az utakat. Én meg hát ugye most már a NASA-nál. Úgyhogy nem elég, hogy igen. De meg hogy hátul is mutass. Igen, most de már Bence is menő. Éppen, azt mesélem éppen, hogy mielőtt ovis csoporttársak voltunk, itt laktál. És ha jól látjuk, akkor itt van egy iszonyatosan magas kilátó, amit most még a fáktól nem tudok megmutatni. Fáktól. De... Bocsi. De oda fel fogunk menni, és nagyon hosszú a lépcső, azt már most látom. Bevallom, lusták vagyunk, és szerettünk volna lift jegyet venni pluszba, de ahogy látjátok, lépcsőzünk, úgyhogy ez nem jött össze. Ha felértünk, jelentkezek. Hú, felértünk. Azt mondta a bácsi, hogy nincs olyan magasan, de nagyon magasan volt, elmondanám.